a szépvölgyi barlangrendszer rejtelmeibe avatjuk be önöket. Több mint 200 ember 3 évtizedes kutató munkájának eredménye. Feltárták Magyarország leghosszabb barlangrendszerét. Az egyelőre még nem hivatalosan Szépvölgyének elkeresztelt rendszerhossza meghaladja a 28 kilométert, így az eddig rekorder Baradla barlangot 2,5 kilométerrel utasítja maga mögé. A kutatók biztosak benne, hogy a területen még sok kilométernyi ismeretlen járat vár felfedezésre, így a szépvölgyi barlangrendszer végső hossza akár az 50 kilométert is elérheti majd. Közvetlen anyagi támogatást nem kapnak, így a kutatók a feltárásokat szabadidejükben és saját költségükre végzik. A Rájátszás stúdiójában Nagy András és Nagy Gergely Domokos barlangkutatók. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Lehet, hogy nehezet kérdezek így mindjárt az elején, de miben mérhető az az érték, amivel most Magyarország gazdagabb lett ezáltal a feltárás által? Kivállalja a választ. Hát azt gondolom, hogy a barlangoknak elsősorban nem gazdasági haszna van, bár sokféle értéket megtestesítenek, elsősorban természeti értéket. Mondjuk azt, hogy miért szép a Gellért hegy, mint hegy, erre ugye nehéz így választ adni. Ugyanúgy egy barlang is szép, mint természeti érték. Tudományos haszna is sok van, biológiai, hidrológiai, geológiai, lehet hasznosítani gyógyászatra például, és természetesen az idegenforgalmi haszna is lehet egy ilyen barlangnak. Mi az, ami most újra ráirányította a figyelmet ezeknek a barlangoknak az összekötésére, egyáltalán az egész rendszer? Én azt olvastam erről, hogy itt egy több évtizedes kutatásról van szó, ami ilyen szakaszosan tudott csak megvalósulni. Meséljenek erről egy kicsit. Így van, a kutatás maga az több mint 100 éves múltra tekint vissza, és igazából a szakaszosság ez csak a feltárásoknak, a jelentősebb feltárásoknak az eseményei szakaszosak, tehát itt egy folyamatos munkavégzésről van szó, aminek most egy nagyon nagy eredménye az, hogy eddig 2 önmagában ismert és hosszú barlangrendszert sikerült egy rövidebb, eddig ismeretlen szakasz segítségével összekötnünk, és így vált ez most Magyarország leghosszabb barlangjává. De miért tart egy ilyen feltárás évtizedekig? Most abszolút laikusként tudom csak kérdezni, mert el sem tudjuk képzelni. Tehát tényleg a kályhától elindulva, hogy néz ki ennek a folyamata? Itt ezek a barlangjáratok, amik alkotják ezt a barlangrendszert, több százezer évvel ezelőtt keletkeztek, akkor itt azok a hévizek voltak a barlangjáratokban, amik most lenn a Lukács fürdő környékén, tehát a Duna szintjén vannak. Később ezek a járatok szárazra kerültek, és innentől fogva az akkor kialakult, kioldódott járatok elkezdtek elagyagosodni, kőzettörmelék eltömte a járatokat. Tehát most, amikor bejutunk egy barlangszakaszba, akkor egy olyan szakaszba érkezünk, aminek az elejét és a végét az különböző ilyen később bekerült törmelékek alkotják. Azt kerül ilyen sok időbe, hogy ezeket az agyagos, kőzettörmelékes eltömődéseket ki kell tisztítani a járatból, átvisszük a barlangba belül egy másik helyre, és akkor egy föltárul mondjuk egy szűkület, azon átbújunk, és akkor azon keresztül nagyobb, tágasabb terekbe lehet bejutni, és föltárul egy szakasz. És aztán újból ilyen végpontok vannak, ahol ezek az eltömődések vannak benne, ez tart ilyen sokáig. Na, mindjárt beszélgetünk meg még erről is, de az érdekes, amit mond, mert az ember azt hinné ebben a mai anyagias világban, hogy ez csak és kizárólag a finanszírozás kérdése, az anyagiak kérdése, hogy bizonyos időszakonként le kell állni a munkálatokkal, akkor ezek szerint ez nem így van? Vagy azért ez is része az igazságnak? Ennek nagyon komoly financiális hátteret kell teremteni, de ezt azok az emberek teremtik meg jelen pillanatban Magyarországon, akik ezzel foglalkoznak. Ezek általában társadalmilag szervezett kisebb kutatócsoportok. Hát az baj, hogy ez így van. Hát nem jó. Ezen nagyon jó lenne változtatni. Az nagyon fontos, hogy mi gyakorlatilag a saját időnkben, a saját szabadidőnkben ezt mi szeretjük, tehát én ezt nem panaszkodásból mondom, mert ez számunkra nekünk ez egy életcél. Igen, csak tudja, amikor arról beszélünk, hogy Magyarország ezáltal gazdagodik, hogy itt páratlan érték az, amit önök tényleg a szabadidejükben saját költségen föltárnak, akkor automatikusan jön a kérdés, hogy de ezt a magyar állam például miért nem finanszírozza? Ez az a kérdés, amire azt szokták mondani, hogy költői. Igen. Hát, hogyha ezt mi mondjuk, valószínűleg ez másképpen hangzik, mint hogyha mondjuk ön javasolná, hogy kéne minket támogatni. Nem vagyok sajnos abban a helyzetben. De az biztos, hogy mi az államtól róla, bízom benne, hogy ennek is van eredménye. Igen? Semmifajta támogatást nem kapunk, sőt, igazából még mi fizetünk azért, hogy kutathassunk. Lehet, hogy csak egy jelképes összeget, de ahhoz, hogy a kutatási engedélyt kiadják egy barlangra, ahhoz nekünk kell fizetni kutatócsoportoknak. De ez például milyen összeg? Most ez nagyon furcsán hangzik, de tényleg mennyibe került ez önöknek? Most nem természetesen
természetesen csak kettőjükre Ez egy gondolok. elképes összeg, de itt az elvről van szó, 5900 forint, ha jól tudom. De hát ez bármikor be lehet Szóval emelni. ez az egész munkafolyamat, Több hogy mennyire millió forint. költséges dolog. Ja, hát az be több millió forint van, hogyha felszerelést, a munkaidőt, kutatóeszközöket, mindent beleszámolunk. És ezt a barlangászok, a barlangkutatók állják szabadidejükből és a saját zsebükből? És amikor önök nem barlangkutatók, vagy nem barlangászkodnak, akkor mivel foglalkoznak úgy egyébként, hogy meg tudják termelni azt, amiből majd föltárják a magyar államnak ezt a csodálatos barlangrendszert? Minden. Vagy egyébként munkaidőn kívül is barlangásznak? Ez igazából munkaidőn kívül valósul meg. Tehát mindjárt van polgári foglalkozása. Igen, én például építészmérnök vagyok, építészettörténetet tanítok egy főiskolán, hát abból hát nem is jól, de megélek. És emellett ez hobbiként jelenik meg, úgymond, és hétvégente hosszabb időszakokban, amikor mondjuk munkaszünetnapokon, vagy ilyesmi nyári szünetben tudunk ezzel foglalkozni. Visszatérve a barlanghoz, itt arról lehetett olvasni, hogy nem is tudom pontosan milyen hosszú még az a szakasz, ami feltárásra vár. Ez egy gyakran elhangzó kérdés, hogy nem ezt így tudhatjuk. önök sem tudják. Hát nyilván, Mi reméljük, hogy milyen hosszú, és a különböző geológiai sajátosságból, tektonikai viszonyokból, különböző geológiai felvételezéseknek és a barlang jelen ismert szakaszainak a mintázataiból kiindulva tudunk következtetni arra, hogy körülbelül mi lehet az a terület, ami alkalmas arra, ami megegyezik geológiailag azokkal a viszonyokkal. De akkor ezt mondják is, hogy mi lehet az a terület, ami erre alkalmas lehet? Tehát ilyenkor, vagy innen, most merre tovább? Hát itt a második, harmadik kerület alatt számos ilyen mészkő hegy található, ezekben, hát ha nem is mindegyikben, de valószínű még sok helyen lehet ilyen barlangokat találni. Becsléseket lehet mondani, mondjuk, hogy még 100 km barlang valószínű van itt. De hát nyilván, ha ismernénk őket, akkor tudnánk a hosszukat, nem ismerjük őket, csak sejtjük, hogy ott vannak, hiszen majdnem bármerre, ahol az ember elkezd kutatni, végül is barlangra bukkan. Mikor barlangászkodnak, mikor barlangkutatnak legközelebb, és milyen irányban? Tehát tényleg most komolyra fordítva szólt, hol tart maga a feltárás? Tehát mik a következő lépések most? Most, hogy megtörtént ez a kapcsolat, ez igazából egy ilyen presztízs kérdés volt, hogy ez létrejöjjön. Egy nagyon jó ürügy arra, hogy például most mi egymással itt tudunk beszélgetni, de igazából a belső végpontoknak a kutatása folyik folyamatosan emellett is, és hát igazából itt most már elért egy olyan méretet a barlang, hogy szükség lenne bizonyos külső segítségre ahhoz, főleg itt anyagi segítségre gondolok ahhoz, hogy ez a megszokott ütemben folytatódjon. Mondjuk erről zajlanak már tárgyalások, tehát az illetékesekkel, akik ebben segíteni tudnának, felvették már a kapcsolatot? Ki az illetékes? Tehát itt a Nemzeti Park a vagyonkezelő, a magyar állam a tulajdonos, és hát... A Nemzeti Park nincsen olyan helyzetben mostanában, hogy segíteni tudna nekünk szerintem. A saját létét is elég tudja biztosítani, de ez biztos, hogy olyan nagyok már ezek a barlangrendszerek, ahhoz, hogy a végpontokhoz eljussunk, nagyon sok időre, energiára van szükség, anyagi támogatás az mozdítaná elő igazából a további kutatásokat. Hát bízom benne, hogy legalább ezzel a beszélgetéssel egy lépést tudtunk a cél felé tenni, vagy a célhoz ezáltal közelebb jutni. Köszönöm szépen önöknek, hogy elmondták mindezt. Nagyon-nagyon drukkolunk, és sok sikert a továbbiakban is. Mi is köszönjük szépen.